Intenzív a forgalom a Ludas és Kispiac közötti útszakaszon, hiszen ez a legközelebbi út Szabadka és Magyarkanizsa között. A keskeny úttest szélei már letöredeztek, ezért most nagy javításra szorulnak. A helyi gazdák mezőgépei és az áthaladó kamionforgalom is rontotta az út minőségét. A gépkocsikkal közlekedők is gyakran türelmetlenül vezetnek. Magyarkanizsa önkormányzata évente elvégzi az útszakasz mintegy 3,2 kilométeres ráeső részének karbantartását, azonban hosszú távon ez nem kifizetődő. A két önkormányzat összefogva igyekszik megoldani a problémát. Még a tavalyi év folyamán volt egy szakmai együttműködés és megbeszélés Szabadka város önkormányzata és Magyarkanizsa községi önkormányzata között, hogy ezt az útszakaszt, ami összeköti a két várost, községet, ezt az útszakaszt komolyabban elkezdjük terveztetni és felújítani. A tervdokumentációt közösen sikerült megterveztetni, és engedélyes tervekkel rendelkezik most már ennek az útszakasznak a kivitelezési terve. Ennek az útszakasznak egyébként az 5 kilométerre az nagyjából úgy oszlik meg, hogy 3,2 kilométer tartozik Magyarkanizsához, úgyhogy költségvetésileg is Magyarkanizsát egy kicsit nagyobb teher terheli ennek kapcsán, de úgy gondolom, hogyha sikeresen együttműködni a terveztetés folyamán, akkor én bízom benne, hogy a kivitelezés folyamán is ezt az együttműködést tovább tudjuk vinni. Természetesen most, ami az utat illeti, ez járható, ez minden évben az év elején vagy tavasszal egy kicsit karbantartásra kerül, azonban hosszú távon ez nem megoldás, hiszen ez egy állandó költséget jelent akár Szabadka város önkormányzatának, akár Magyarkanizsa község önkormányzatának, úgyhogy mindenféleképpen hosszú távon az a megoldás, hogy egy állandó szélesített aszfaltfelületet kapjon ez az út, ez érdeke Magyarkanizsa községnek is, és ilyen értelemben Kispiac és Ludason keresztül a két község-város összeköttetése is javulni fog. A Ludas és Kispiac közötti útszakaszt két fázisban újítják fel. Az első fázisban már aszfalttal javították fel, illetve szélesítették ki az úttestet. Kitisztították az út melletti csatornát, és csapadékelvezető árkokat alakítottak ki. Hivatalosan 5-ös számú helyi útnak nevezik ezt az utat, amelyen jelen pillanatban tartózkodunk. Ez a Ludast Kispiaccal összekötő út, ez a legrövidebb út Szabadka városa és Magyarkanizsa község között. Tehát annak ellenére, hogy hivatalosan egy helyi jelentőségi útról van szó, ez regionális jelleggel bír, ugyanis Kanizsát és az Északbánáti önkormányzatokat, településeken a legtöbben ezen az úton közelítik meg. Nagyjából 10 évvel ezelőtt készült el ez az út, az utóbbi években nagyon megrongálódott, éppen ezért arra gondoltunk, hogy két fázisban újítanánk föl, és tennénk megfelelővé arra a célra, amelyre az elmúlt 10 évben is nagyon sokan használták. Egyrészt az első fázisban mart aszfalttal javítottuk föl, valamint, amint az látható, a csatornát is kitisztítottuk, illetve csapadék elvezető árkok kialakítására került sor. Ezek a munkálatok elvégzésre kerültek, ennek köszönhetően sokkal minőségesebb ez az út, mint korábban volt. De ami ennél fontosabb az az, hogy ezek a munkálatok alapjául szolgálnak a következő fázisnak, a következő szakaszban pedig a tartományi nagyberuházási alapnál szeretnénk az idei év folyamán pályázni annak érdekében, hogy egy valódi, normális kétsávos úttá alakuljon át ez az út, és így csökkenteni tudjuk a távolságot Szabadka, illetve Magyarkanizsa között. Lévén, hogy Szabadka város területén, konkrétan Ludas területén tartózkodunk, szeretném elmondani, hogy annak amellett, hogy a ludasiak számára ez az út kiemelt jelentőséggel bír, egyéb beruházásokat is Ludas település területén szeretnénk az idejében megvalósítani. Egyrészt 14 km hosszúságban 25 millió dinár értékben az idei év folyamán elkezdődik a gázhálózat kiépítése, másrészt pedig a Kosztolányi ház felújítása el fog indulni 10,2 millió dinár értékben. Ez a ház nagyon jelentős a helyiek számára, de nem csak a helyiek számára.
és a helyi civil szervezetek közösségi tereként fog szolgálni ez a ház a felújítást követően. Az eszközöket mindezekre a beruházásokra pedig Szabadka város költségvetésében biztosítottuk, és igyekszünk bizonyítani azt, amiről a kezdetektől beszélünk, hogy egyenrangúan szeretnénk fejleszteni a helyi közösségeinket. Folyamatosan javítják az utakat Kispiacon. A település nagy területen fekszik, és kevés az aszfaltozott útszakasz. Így a helyi közösség lehetőségükhöz mérten igyekeznek minden nehezen járható útszakaszt felújítani, járhatóvá tenni. Tulajdonképpen Kispiacon 24 regisztrált utca van. Ebből a 24-ből valójában 8 aszfaltozott, és 4 darab van olyan, ami félig részben aszfaltozott, tehát nagyon nagy arányban találhatók földes utak. A Kispiac egy nagyon szétszórt területen fekszik, 3700 hektáron, a legtávolabb eső rész tőlünk 10 kilométerre van, és ezek a távok, ezek ugye legfőképpen földes utak, házak, nagyon sokan lakják ezeket az utcákat, és nagyon nagy rajta a forgalom, mert valójában a földekhez is vezetnek ezek az utak. Addig még a helyi közösségben volt helyi járulék, addig a helyi közösség ezeket a problémákat tudta orvosolni, ugyanis a helyi járulék forrásaiból tudtunk utakat javítani, és általában tavasszal ősszel meg is szerveztük a falubeliekkel vagy külső segítséggel az útjavításokat. Amióta megszűnt a helyi járuléknak a bevétele, és úgymond a köztársasági törvények is változtak, a helyi közösségeknek a jogait úgymond csorbították, ezáltal a helyi közösség nem jogosult a földes utaknak a karbantartására, így tulajdonképpen mi tehetetlenek vagyunk az útjavítással kapcsolatban, de viszont a termelőket is meg kell érteni, mert ők is a mindennapi betevőjét dolgoznak, az állatokat meg kell etetni, és az úton el kell menni. Mi a megoldás? Hát a helyi közösség bizonyos forrásokból mégis azért évente megpróbál ramancsot, tehát tört csempét beszerezni a kanizsai keramikából. Ezt lágeroltuk, és a Vojput által egy nagyon nagy mennyiségű földet kaptunk, amelyet erre a célra majd az idén tavasszal megpróbálunk felhasználni. Ez egy nagyszabású munkaakció lenne, amivel szintén a helyi közösségnek kellene egy kicsit a polgárokat úgy ösztönözni, hogy vagy egy üzemanyaggal besegíteni, vagy egy nagyon finom ebéddel, de valahogy összerázni az embereket, hogy ez mindenki számára fontos, és megszervezni azt, hogy minél többen összejöjjünk, és minél több szakaszt megcsináljunk, legalább azokat a szakaszokat, ahol napi szinten autóval és úgy közlekednek az emberek, hogy el tudjanak járni. Most is, ahol állunk, tulajdonképpen ez az iskolától egy 50 méterre vagyunk, és ugye az Ady Endre és a Ady Endre és az Arany János között egy összekötő útszakasz, itt körülbelül 200 méter hiányzik, hogy ki legyen aszfaltozva ez a szakasz. Ez valamikor meg lett csinálva az úzott kővel, de hát látszik az, hogy az úzott kő is csak egy ideig megoldás, tehát nem lehet mindig az úzott követ megoldásként használni, előbb-utóbb arra kell törekedni, hogy legalább a faluban kiépítsük azt a pók hálózatot, hogy a központtól kifelé aszfaltos utaink legyenek, és aztán majd megyünk a tanyavilág felé. Nagyasár Szalatornyán a kis település Kispiachoz tartozik. A szalatornyai út hossza körülbelül 1 kilométer, és igen forgalmas, hiszen a helyi és a noszai polgárok is használják. Almási Tibor itt él, mint mondja, csapadék után és a téli időszakban mindig nehéz a közlekedés. Itten olyan van, hogyha nagyobb eső esik, akkor itten elég nagy sár van, traktorokkal járnak, összevágják az útat, úgyhogy elég rossz az út minősége. Most is meg lett javítva, egy kicsit össze lett grédelezve az út, de hát ez nem sokat jelent eső esélyt, és akkor most ilyenkor csak a probléma van, dagonyázunk a sárba. Sikeres évet zárt a Magyar Kanizsai Gyógyfürdő a 2022-es évben. Elektro, hidro és mágneses terápia.
Egyebek mellett ezek a gyógykezelések közül is válogathatnak azok, akik igénybe veszik a Magyar Kanizsai Gyógyfürdő szolgáltatásait. Az elmúlt évek ezt az intézményt is komoly kihívások elé állították, de 2022-ben már nagyobb kapacitással tudtak dolgozni. Odafigyelünk a páciensek egészségükre, az egész gyógyfürdőben 24 órási orvosi ellátás van, hogyha valamelyik pácienseknek, nehogy Isten, valami problémája van, lázas, vagy valami, rögtön tudunk reagálni. Számomra 2022-es év elég jó volt, vannak előrelátások, hogy reméljük ez a 2023-as év még jobb lesz, mint a tavalyi év. Körülbelül a 2022-es évben 80%-át tudtuk kihasználni a szobáinknak. Számunkra fontos az, hogy továbbra is bírjunk befektetni a mi gyógykezelésünkbe. Fontos az, hogy befektessünk, hogy felújítsunk minél több szobát. Fontos az, hogy a páciensek itt jól érezzék magukat, és szoktuk azt is mondani, hogy rengeteg páciens jön be hozzánk tolókocsiba, és a saját lábukon távoznak, de hát ez a mi reklámunk, és erre nagyon büszkék vagyunk. Büszkék vagyunk az orvosainkra, büszkék vagyunk az egész kollektívára, akik itt dolgoznak nálunk a gyógyfürdőbe. Az igazgatónő, amióta itt van, nagyon sokat segít a gyógyfürdő fejlesztésében. Fontos számunkra az, hogy évről évre előrébb és előrébb tudjunk haladni. A gyógyfürdőnek közel 170 munkatársa van és folyamatosan fejlődik. Minden évben igyekeznek az eszközök és az infrastruktúra területén is fejlesztéseket eszközölni. Az idei évre is komoly terveik vannak. Szerintem soha nem bírjuk azt mondani, hogy minden tökéletes. De hát mink azt nézzük, hogy minél évről évre előrébb menjünk, és minél többet legyünk modernabbak. Számunkra az nagyon fontos, hogy az idővel előrébb haladjunk, és hogy a páciensek is, ahogy jönnek minden évben, lássák, hogy előrébb megyünk, és hogy vannak haladások. Most elmondhatom azt is, hogy reméljük, hogy a 2023-as évben fel tudjuk majd újítani a medencét, fel tudjuk majd újítani a terápiablokkot, új eszközöket tudunk majd beszerezni, amik sokkal hatékonyabbak, mint a mostaniak, és szerintem a kanizsai gyógyfürdő egy nagyon szép irányba halad, és szerintem fontos, hogy egy Kanizsának, egy kisközségnek van egy ilyen jó működő gyógyfürdője. Tavasztól még jobb lesz, és persze a nyár nekünk a legfontosabb, mert akkor az egész községünk is jobban kezd működni, és persze sokkal jobban jönnek hozzánk a gyógyfürdőbe is a páciensek. Ugyanúgy a medence nekünk nagyon fontos, mert ez a termális víz nagyon fontos minden ember egészségére, attól függetlenül, hogy valaki egészségese vagy nem egészséges, a termálvíz az nagyon jó a bőre, a csontbetegségekre és ilyen különböző gondokra is. Persze az mellett itt vannak a szaunák is, amiket használunk, van egy finn szaunánk, van egy sors szaunánk, a sors szauna az ugye jó az aszmára, a légutakra, úgyhogy ebbe a mi gyógyfürdőnkben rengeteg lehetőség van arra, hogy egy tető alatt el lehet menni súlyozni, el lehet menni focizni, meg lehet inni egy kávét itt nálunk a kávézóban, ugyanúgy ott lehet ebédelni is, vacsorázni is, reggelizni is, úgyhogy itt megvan adva mindenre a lehetőség, hogy az ember eljöjjön, gyógykezelje magát, és az mellett élvezze is ezt a szép gyógyfürdőnket. A gyógyfürdőben két fedett termálvizes medence is a felhasználók rendelkezésére áll. A helyiek 400 dinár, a többieknek pedig 500 dinár a napi belépő. Sikeres évet tudhat maga mögött a Szerbiai Birkózó Szövetség. A 2022-es évi munkájukról Bálint Zoltán, a Szerbiai Birkózó Szövetség közgyűlésének elnöke számolt be. Hát csak jót tudok mondani, és büszkék vagyunk erre az elmúlt egy évre, hiszen azok a feltételek mellett, amik mellett dolgozik ez a mi szövetségünk, gyakorlatilag számunkra is egy elképzelhetetlen eredmény született, hiszen nagyon, nagyon sokáig lobbiztunk azért, hogy Beograd
és jobban a Szerbia végre kapjon egy felnőtt világbajnokságot, hiszen már sokszor letettük az asztalra annak a bizonyítékát, hogy tudjuk a nagy versenyeknek a szervezését sikeresen lebonyolítani, és hát 2018-9-es döntés alapján ugye a 2022-es VB-t megkaptuk, és hát nagyon-nagyon lázasan készült az egész csapat, ugye maga a szervező csapat is, de hát persze normális, a jó szervezés mellett azért a legjobb ismerve az eredménye a sportnak. És hát mi többször is hangoztattuk, ha legalább olyan sikereit elérünk, mint a 2021-es évben, akkor már nagyon elégedettek leszünk, hiszen ugye ott az az olimpián érem, világbajnoki cím, Európa-bajnoki érmek, és hát legmesszebb menőkig nem álmodtuk azt, hogy 4 világbajnokkal és 1 bronzéremmel fejezzük be a versenyt, és akkor még nem vagyok túl szerény, azt mondom, hogy még 77 kilóba is egy picit a Viktornak kijön a lépés, akkor 6 éremmel zárunk. Ez nagy munkának az eredménye, ebbe én is mindig úgy szoktam mondani, az egyik szemem sír, a másik meg nevet, mert sajnos ugye az a 4 világbajnok közül azért 2 nem szerbiai gyerek, nem a igaz állami gyerekeink, de már most úgy kezeljük őket, hiszen a Danutasüli már több mint 3 éve ugye itt van köztünk, és hozott egy új lendületet, egy új erőt, hiszen az ő hozzáállása a munkához az egy példaértékű. Tehát ő egy 3-szoros Európa-bajnok, aki aztán teljesen ugye a nulláról indult újra, hatalmas munkát elvégezve. Egy nagy példaképpé vált az itthoni birkozásba, hiszen úgy éreztük, hogy egy kicsit lankod a munkához való vágy vagy fegyelem, és hát így került ide végülis utána ugye az Ali Aslan is, aki iráni származású, de már most ugye szerb állampolgárként versenyzik. És hát a mi 2 vajdasági gyerekünk is, ugye a Máté és a Sebastian is kitett magáért, és mikor úgy elindultunk a világversenye, talán egy világbajnoki címben bizakodtunk, úgy gondoltuk, hogy a Danutasüli azért uralja ezt a mezőnyt, és tudva lévő, hogy a legnagyobb vetétársa Belenyuk visszavonult, egy ukrán birkozóról van szó, aki többszörös világbajnok, olimpiai érmes. És de hát a hazai közönség az úgy nézem, hogy megsokszorozta a fiúk erejét, aztán valahogy a sportban azért mindig talán a legmeghatározottabb dolog az akarat, az elszántság. És erre a legnagyobb példa a Máténak a világbajnoki címe, aki a regnáló Európa, világ és olimpiai bajnokot veri meg úgy, hogy 2-0-ra vezetett ugye az iráni, és hát az egy hihetetlen élmény mindannyiunk számára. Én úgy gondolom, hogy ugye a 4 világbajnoki cím mellé, meg a Micicnek a bronzérme mellé, amit szintén úgy vártuk, tehát azt mondtam, az, amit mondtam is, hogy a kezdetben egy 2 éremben mi nagyon aláírtuk volna mindjárt hogy így mondjam, az jegyzőkönyvet, de hát rossz ezt mondani, ugye egy evés közben jön meg az étvágy, de azért ez pontosan úgy történt, az első 2 nap ugye döntőbe jutott a 2 naturalizált birkozónk, aztán pontosan úgy hozta a sorsolás, hogy a Máté és a Sebastiannak a döntő egymás után következett. Hát az egy fergeteges fél óra volt ott a csarnokban, és úgy gondolom, hogy megérte mindaz a fáradozás, az a rengeteg lobbizás, az a rengeteg győzködés, a harc, a szervezőbizottságnak a különböző probléma, megoldó, hogy így mondjam, munkája, ez minden megért, és tényleg a fiúk is elmondták már számtalanszor, hogy azért mégis a legnagyobb dolog a hazai közösség előtt elérni a legnagyobb eredményt. Ez nekünk, hogy így mondjam, egy kis
megelégedettséget is ad, de a másik oldalról ez egy kötelezettség, hiszen most ebben az eredménye azért mi fölkerültünk a, hogy így mondjam, tényleg az elit nemzetek közé, akik a világ birkozását irányítják, vagy uralják. Igaz, el kell mondani, hogy ugye az oroszok távolon vattak az ismert háborús helyzet miatt. Ez persze nem von le semmit se az értékből, hiszen nem minden súlycsoportban van már ugye orosz uralom, mint 20 évvel ezelőtt, mikor a 10 súlycsoportból 9 világbajnok szovjet birkozó volt. Tehát az a világ már elmúlt. Egy nagyon rétegezett lett ez a dolog, és ennek örülünk, hogy hiszen a legjobb példa például erre az volt a budapesti Európa-bajnokság, ahol mind a 10 súlycsoportban más országból nyerték az aranyérmet. Köztük is egyet. Tehát ez a legfontosabb a számunkra. Úgyhogy ez a diverzifikációja a birkozó sportnak, ez nagyon nagy eredmény, és van még egy másik nagy eredmény, amit kevesen beszélek, például a Riói olimpián, igen, a Riói olimpián, mert még a Tokióról nem tudom, a birkozó versenyen több nemzet résztvevője volt jelen, mint atlétikában. Pedig atlétika mondjuk egy világ, van az egyik legelismertebb olimpiai sportágnak számít. Úgyhogy ezek mellett a fiatalabb gyerekek is megtették a magukét. Hosszú-hosszú idők után két érmet nyertünk kadit, illetve U15-ös Európa-bajnokságokon, és nyerhetünk volna talán még kettőt, de hát a sport az olyan, hogy az ember ugye a döntőbe jutási elveszti a mérkőzés, most itt a Vámos Antiról beszélek, akit vártunk, hogy Európa-bajnoki akár aranyéremmel is tér haza. Aztán ugye ez a vereség után jött a bronzérmel is a vereség, és akkor ugye ez egy nagyon nagy szívfájdalom volt, de hát a sportnak ez is hozzátevője a vereség, és ebből kell tudni építkezni. Úgyhogy két érmet nyertünk világversenyen, és hát ami még szintén nagy sikernek számít az, hogy a Balkán-bajnokságról azért 17 éremet értünk haza, 5 bajnokunk van. Hát van utánpótlásunk, nem azt mondom, hogy dúskálunk a versenyzőkben, de úgy gondolom, hogy ez a generáció, aki most még valószínűleg a Párizsi olimpiáig vinni fogja a szerb birkozást a hátán, ez a generáció után úgy gondolom, hogy még talán a Sebastian maradni fog továbbra is, és utána pedig a fiatalabb birkozó generációnak kellene átvenni a helyét. Próbálhatjuk ezt is megoldani, de azért annyira szűkös anyagi körülmények között dolgozunk, hogy nagyon-nagyon kevés anyagi eszközzel tudjuk a fiatalabb válogatottakat, tehát az U15-17, 20 és U23-as válogatottaknak a felkészülését pénzelni, hogy bizony itt vannak lemaradásaink. Hát azért még azt meg kell említenem, hogy ebben az évben ugye a női birkozás is kezd, ugye tavaly Annának a sikerei után kezd itt-ott jelentkezni, a Balkánbajnokságon is van Balkánbajnokunk, az Európa-bajnokságon is ott voltunk érem közelben, nem tudtunk érmet nyerni még, de én úgy gondolom, hogy az elkövetkező egy-két évben odaérünk, hogy a női birkozás is előbb-utóbb éremesélyes lesz akár egy nagyobb versenyen is. Hát bízunk benne, hogy a fejlődés töretlen lesz, és lesznek olyan lehetőségeink, amit ugye tudunk olyan energiát és olyan anyagi eszközöket oda irányítani, hogy a női szakág is fejlődjön. Ami a szabadfogás szakágot illeti, az gyakorlatilag nálunk ugye nincs, tehát a Micitről tudni kell, hogy ő Amerikában él, tehát ő ott edz, és ha edzőtáborokba is utazik, akkor külön utakon jár, tehát olyan edzőtáborban szokott részt venni, ahol kizárólag a szabadfogású nemzeteket képviselő birkozókkal van együtt. És én úgy ítélem meg, hogy a szabadfogásban még az elkövetkező 15-20 éve nem is fogunk jeleskedni, hiszen annyira nagy lemaradásunk van, amit nem is tudnánk
bepótolni. Ami még említésre méltó a szövetségnek a munkájából talán az, hogy mi vagyunk az egyetlen a sportszövetség, aki konkrétan segíti az egyesületeit, hiszen a birkózás az a kis közösségeknek a sportja, és mindig kisebb a közösség, annál szegényebb sajnos. Tehát ez ugye a központi pénzelosztás rendszernek ez a hátulütője, hogy lehet, hogy kis közösségekben is vannak igen minőséges dolgok, de mivel a nagy számok törvény alapján van a pénzleosztása, ezért sajnos ezt nem tudja követni. Mi ezt a birkózó szövetségbe felismertük, és amikor a nagyvilágverseny szervezéséről beszélek, tehát nem csak a sport eredmény fontos nekünk nagyon számunkra, persze az az elsődleges cél, hiszen az a kirakat, az vonza a médiákat, az vonz esetleg majd be új gyerekeket, a hírek, a előbb-utóbb talán idézőjelben mondom, sztárokká is válnak majd a birkozók, de a birkozásnak az a nagy probléma, hogy egyszerre 30 világbajnokunk van, tehát nehéz igazából sztárokat farigcsálni, de hát ugyanezt el lehet mondani más ilyen sportokra is, ahol ilyen sok, tehát és azt meg tudni kell, hogy milyen hatalmas teljesítmény kell ahhoz, hogy valaki elérje ezt az eredményt. Tehát visszatérve ahhoz, hogy a szövetségünk az egyetlen olyan, hogy az idén is 26 millió dinárt kiosztottunk az egyesületek között, tehát van egy értékmérő rendszerünk, ahol az összes hazai és külföldi bajnokságokat ugye pontozza ez a bizottság, és egy sorrendet állítunk föl, úgyhogy 37 klubnak volt pontja, és az első 8 egyesület 2 milliót, a következő 6 1 milliót, és a következő 6 700 ezer dináros támogatást kapott a szövetségtől, amelyek kimondottan céleszközök, tehát szigorúan meghatároztuk, hogy mire lehet elkölteni, tehát sportszerelésre, ösztöndíjazásra és edzői fizetésekre, hiszen a sportunknak az egyik legnagyobb problémája az, hogy nagyon kevés profi edzőnk van, tehát olyan edzőnk, akik reggeltől estéig a birkózással tudnak foglalkozni, és bízunk benne, hogy ez a segítségünk is a szövetség részéről, ez a segítség majd egy új minőségi előrelépést fog eredményezni, mert edző nélkül nincs eredmény sem. Hiába van jó elnökség, hiába van pénz is ott, hogyha nincs megfelelő szakember, akkor nagyon nehéz előrelépni. Završena prva faza radova na deonici puta između Šupljaka i Malih pijaca. Presvučen je novi sloj struganog asfalta i proširen je put. Saobraćaj je veoma frekventan na deonici puta između Šupljaka i Malih pijaca, jer je to najbliži put između Subotice i Kanjiže. Ivice uskog puta su već bile okrnjene, pa je bilo krajnje vrijeme da se to sanira. Poljoprivredna mehanizacija lokalnih poljoprivrednika i saobraćaj kamiona koji su prolazili također su pogoršali kvalitet puta. Vozači automobila također često voze neprilagođeno. Lokalna samouprava Kanjiža održava deo puta u dužini od oko 3,2 km koja pripada toj opštini, ali to dugoročno nije isplativo. Dve lokalne samouprave zajedno rade na rešavanju problema. Imamo već dugoročnu i dugogodišnju saradnju, dobru saradnju sa gradom Subotica i ovaj put je isti primjer za tu saradnju, jer prošle godine smo završili dokumentaciju vezano za popravljanje ove putne mreže. Sa strane Kanjiže, opštine Kanjiža, od ovog 5 km imamo dužinu od 3,2 km i zbog ogromne sume
ulaganja. Siguran sam da od sobstvenih sredstava ne možemo to da uradimo, ali pošto, kako sam i počeo moj govor, jako dobra je saradnja sa gradom Subotica, ja mislim da ovu saradnju možemo i dalje nastaviti i nekako zajednički da završimo ovaj put za nekoliko godina, barem ja ovako to formulišem, jer jednostavno i za opštinu Kanjižu jako je bitno i prioritet je to da imamo dobru i kvalitetnu putnu vezu sa gradom Subotica, a ovaj put treba svake godine iznova da popravljamo, znači nije logično da to uradimo, a ni financijski nije isplativo. Deonica puta između Šupljaka i Malih pijaca će biti obnovljena u dve faze. U prvoj fazi radova put je presvučen struganim asfaltom i proširen je. Očišćen je kanal koji se nalazi uz put i napravljeni su kanali za odvođenje atmosferskih voda. Tu smo zvanično na lokalnom putu broj 5, tako se zvanično zove ovaj put, ali je ovo mnogo, mnogo više od lokalnog puta. Izgrađen je pre 10 godina i ovo je najkraći put između grada Subotice i opštine Kanjiža. Ne koriste ovaj put samo lokalni ljudi iz stanovnici Šupljaka i malih pijaca, ne koriste samo poljoprivredni proizvođači, nego koriste mnogi ljudi koji putuju iz Subotice ka Kanjiži ili dalje u opštine Severnog Banata, znači u Novi Kneževac, Čoku ili možda u neka udaljenija mesta. Zbog toga je ovaj put jako prometan i posljednjih godina je postao takav da je u dosta lošem stanju. Zbog toga smo mi u gradu Subotici mislili da treba ovaj put da se popravi i to ćemo uraditi u dve faze. Ono što danas radimo to je obilazak završenih radova i put je popravljen struganim asfaltom. Ali se ne radi samo o tome da je put popravljen struganim asfaltom, nego je praktično i proširen i napravljena je podloga, napravljena je osnova za sljedeću fazu i u toku ove godine ćemo konkurisati kod Fonda za kapitalna ulaganja autonomne pokrajine Vojvodine i želimo da ovaj put preraste u širi, u normalan javni put, jer u ovih posljednjih 10 godina i dan danas je tako, ne mogu kola da se mimo iđu jer je mnogo, mnogo uži put. Znači ove dve faze želimo da ovaj put popravimo i želimo da posluži put ne u pravnom smislu ali regionalnog značaja jer je zapravo regionalnog značaja ovaj put. Ono što je urađeno to je izrada projektno-tehničke dokumentacije i to je popravka struganim asfaltom. U sljedećoj fazi ćemo, kao što sam rekao, da napravimo put kakav stanovnici Subotice i Kanjiže zaslužuju. Ono što još možemo da kažemo, pošto smo na teritoriji grada Subotice, odnosno konkretno smo u Šupljaku, u Šupljaku ćemo ove godine početi da gradimo gasovodnu mrežu u dužini od 14 km u vrednosti od 25 miliona dinara i sa druge strane redovirat će se takozvana Kostolanjijeva ili Kostolanji kuća u visini od 10,2 miliona dinara, a ta kuća će, koja je jedna inače veoma poznata kuća i veoma značajna za stanovnike Šupljaka, će da bude dom lokalnim udruženjima građana. Znači radimo ono što govorimo od početka ovog mandata, popravljamo puteve, radimo na infrastrukturi koliko je to moguće, a sa druge strane razvijamo ravnomerno sva naseljena mesta pa čak i sela što smatramo najnormalnijim, a ovaj put sam rekao šta smo uradili, šta planiramo u Šupljaku i za izvođenje svih ovih radova su sredstva bila obezbeđena i jesu obezbeđena u budžetu grada Subotice.
Specijalna bolnica za rehabilitaciju Banja Kanjiža u prošloj godini imala je iskorišćeno smeštajnih kapaciteta oko 80%. Banja Kanjiža ima 170 zaposlenih, a pored medicinske rehabilitacije bavi se turizmom, ugostiteljstvom, sportom i rekreacijom i trgovinom, što je širok spektar delatnosti. O uslovima poslovanja i rezultatima renomirane ustanove, koja je među liderima banjskog turizma u Srbiji, sagovornica nam je direktorka specijalne bolnice za rehabilitaciju Banja Kanjiža, Snežana Adžić. Specijalna bolnica za rehabilitaciju Banja Kanjiža je kao zdravstvena ustanova u planu mreže zdravstvenih ustanova u Republici Srbiji 2022. godinu završila sa uspehom, odnosno možemo reći da je naša popunjenost kapaciteta u 2022. godini bila otprilike 80%. Kada se govori o popunjenosti postelja, to je na godišnjem nivou negde između 70.000 beo dana, odnosno dana provedenih u našoj ustanovi. S obzirom da smo mi ustanova koja se bavi prevashodno, odnosno primarna delatnost jeste medicina, pored medicine bavimo se i sportom i rekreacijom, također bavimo se ugostiteljstvom, bavimo se turizmom i trgovinom. U 2022. godini najveći broj naših korisnika su korisnici upućeni preko Republičkog fonda u odnosu na prethodne godine gde smo svi bili pogođeni virusom korona-19, se osetno primećuje povećani broj naših osiguranika koji su bili kod nas na stacionarnom lečenju, što je znak da ovaj virus popušta i da se polako vraćamo nekim normalnim uslovima života. Drugo, veliku i dobru saradnju smo ostvarili sa PIO fondom u 2022. godini i kod nas je 1200 penzionera boravilo o trošku PIO fonda 10 dana. Takođe smo domaćini bili različitih kampova, što sportskih kampova. Bili smo domaćini Tekvondo Savezu Srbije, gde su dve nedelje bilo preko 150 učesnika, kako iz Srbije, tako i iz našeg okruženja. Čak je bilo sportista i iz Kanade. Također smo bili domaćini kampovima stonoteniserima. Također smo bili domaćini kampa distrofičara iz Južno-Bačkog okruga. Možemo reći da je to već 13. godina kako smo njihovi domaćini. Ugostili smo i studente sa invaliditetom koji su u prošloj godini u avgustu mesecu boravili kod nas 10 dana. Ono što bih istakla za 2022. godinu jeste da smo i što se tiče ugostiteljskih usluga prema trećim licima, znači otvorili smo se za pružanje usluga, organizovanju različitih svečanosti, tako da smo mi bili i organizatori različitih vrsta manifestacija u ugostiteljskom objektu, počev od svadbi do ostalih manifestacija koje su pratile ugostiteljske usluge. I dalje, znači bazen, naša dva bazena, dva zatvorena bazena koja su sa termomineralnom vodom u velikom bazenu, znači 30 stepeni, u malom do 36 stepeni, smo otvoreni za građanstvo u 2022. godini i to nam je i tekako doprinelo da se naš budžet malo više napuni. Koliko su Kanjižani i ljudi iz okruženja ovdje iz neposredne blizine zainteresovani za korištenje, imali oni neke pogodnosti kod korištenja recimo bazena? Što se tiče građana stanovnika opštine Kanjiža, oni imaju povlastice, znači oni imaju jedan popust. Ako je ulaznica za sve građane 500 dinara, za građane opštine Kanjiža je 400 dinara. Predstoje i neke nove akcije koje se planiraju za naredni period?
Pa kod nas u našoj ustanovi mi preko čitave godine imamo različite akcije. Znači imamo akcije kada je popunjenost kapaciteta možda malo manja ili nam ostane nekih par dana između dve rezervacije, tada pravimo akcije. Recimo nedavno je bila akcija na 7 dana, boravak 7 dana, a pacijent, odnosno naš korisnik, plaća usluge pansiona 5 dana. To je jedna bila od akcija. Sada nam predstoji sretenjski praznici, također pravimo akcije i za sretenjske praznike, programe na 2 pansiona, na 3 ili na 4, sve zavisi od raspoloženja i od potražnje naših gostiju. Imamo akciju na državnom nivou, davanje vouchera za turističku posetu destinacijama u Srbiji. Koliko je to tu zainteresovanost turista sa strane da dođe u Kanjižu? Pa recimo u 2022. godini u 2 navrata se je Ministarstvo turizma delilo vaučere, besplatne vaučere. U prvom naletu je to bilo u januaru mesecu kada se delili vaučeri na 5.000 dinara, a u junu mesecu je bila jedna akcija 15.000 za vaučere. Mi smo ostvarili, što se tiče broja gostiju koji su došli preko zahvaljujući vaučerima, to je bilo negde oko 250 gostiju kod nas koji su koristili benefit tih vouchera. Ove godine u roku od 2 dana mi smo podelili oko 250 vouchera. Nadamo se da će vrlo brzo biti još jedna branša, odnosno tranša, još jedna tura vouchera koju će podeliti Ministarstvo turizma, jer zaista je jako velika navala. Korisnici naših vouchera su uglavnom iz Srbije, odnosno Beograda, pa južnije. Ranije je slovilo da je Kanjiža među skupljim banjama i nekada kada se čitaju ili gledaju neke reklame, pa neki su mnogo, na prvi pogled, jeftiniji. Ovde je ipak u cenu uključeno na kompletna rehabilitacija ili tretman? Pa vidite ovako, znači u naši cenovnici se formiraju na osnovu potreba naših korisnika. Naši korisnici koriste ovde Beodan. U Beodanu je uračunat, znači, punpansion, takođe prvi lekarski pregled i medicinski tretman. Sve one terapije koje prepiše, odnosno propiše, ordinirajući lekar. Cene se formiraju na tržištu. Smatram da naš kvalitet i kvalitet naših medicinskih usluga, s obzirom da ovde kod nas je zaposleno medicinsko vrhunski medicinski kadar, jedan dobar tim lekara koji uz pomoć 2 lekovita faktora, to su termomineralna voda i lekovito blato, postižu veoma visoke rezultate. Naravno i svo ostalo osoblje daje od sebe. Ono što nas krasi, to je jedna ljubaznost, jedna profesionalnost i da nam je pacijent uvijek na prvo mesto. Imajući u vidu da je šarolika delatnost specijalne bolnice za rehabilitaciju Banja Kanjiža, koliko je zaposlenih i imali problema sa kadrovima s obzirom da ljudi iz Kanjiže i okoline odlaze u inostranstvo? S obzirom da jeste, naša primarna i osnovna delatnost jeste medicina, znači imamo medicinski kadar, za sada imamo dovoljan broj specijalista fizijatara, dovoljan broj medicinskog kadra, viših fizioterapeuta, medicinskog osoblja. S obzirom da se mi bavimo i turizmom, bavimo se i ugostiteljstvom, imamo i opšte službe koje rade uslužne poslove za čitavu ustanovu, imamo dovoljan broj kadrova za sada. Koliko ljudi zapošljava danas Banja Kanjiža? Danas je to 170. Da li je u protekloj godini, u proteklom periodu bilo ulaganja i kakve su potrebe za novim ulaganjima, za popravljanjem kvaliteta usluga u tom pogledu? U posljednjih nekoliko godina, od 2019. pa na ovamo, znači jako puno se uložilo u ustanovu što se tiče same medicinske opreme. Zahvaljujući pokrajinskoj vladi, pokrajinskom sekretarijatu za zdravstvo, mi smo obnovili maltene 100% svu medicinsku opremu koja je nama potrebna u medicinskim terapijama.
Takođe i oko održavanja i tu smo imali veliku pomoć, gde smo dobili veš mašine koje su industrijske veš mašine. Sa druge strane započeli smo renoviranje smeštenih jedinica. Nažalost, epidemiološke mere i ova epidemija i takođe sve ovo što se prati na međunarodnom ekonomskom planu nas je negde ne zaustavilo, nego samo smo malo usporili. Nadamo se kako bude na samom tržištu se kretale cene, da ćemo mi tako nastaviti i da radimo na renoviranju naših smeštenih jedinica, na opremanju i na osavremenjivanju kompletnog objekta. Epidemija nije još završena, tako da kažem, najavljuju se i neki novi sojevi stižu korone i u našu zemlju, u vašu ustanovu koja je zdravstvena ustanova, ne može i dalje tako da se uđe. Da, same epidemiološke mere u našoj ustanovi su se poštovale od samog početka, znači izbijanje samog COVID-a, odnosno samog virusa, pa do dan danas. Znači možemo da budemo ponosni, zaista se ponosim na sve svoje zaposlene, što nijednog momenta nismo dozvolili da virus uđe u ustanovu i da ustanova iz tih razloga bude zatvorena i da ne možemo da pružamo usluge našim pacijentima i našim korisnicima. Takođe, u zdravstvenim ustanovama nijednog momenta nisu popustile te epidemiološke mere i dalje je obavezno nošenje maski kako naših zaposlenih, tako i naših korisnika, a prilikom dolaska na stacionar mi vršimo znači, testiranje naših pacijenata, znači da naši pacijenti su sigurni kada dolaze kod nas. Epidemija korone, a i ova najnovija situacija sa ratom u Ukrajini, doneli su nove troškove poskupljenja mnogih, tako da kažem, inputa koji utiču na poslovanje. Kako se sve to odražava na troškove u banji? Pa kako u svim ostalim sferama, tako i kod nas. Dosta teško, ali borimo se sa tim. Dok god budemo imali pacijenata, dok god budemo imali uslove za rad, mi ćemo raditi i mislim da ćemo se izboriti sa svim ovim ekonomskim teškoćama koji su na međunarodnom planu, isto kao i ostali. Šta je to što najviše opterećuje, s obzirom da su energenti, voda, da je to sve poskupio, mislim na termalnu vodu? Da. Pa jesu, znači velika su poskupljenja, međutim i sama ishrana, s obzirom da se mi bavimo ovde stacionarom i da se kod nas naši korisnici i hrane, mislim da je hrana isto takođe otišla dosta gore, odnosno da su poskupili troškovi ishrane. Poskupilo je sve, ali za sada se još uvek borimo i nosimo se sa tim. Sve ono što smo započeli prethodnih godina, mi se nadamo da ćemo i nastaviti što se tiče planiranja i samog renoviranja smeštenih jedinica. Takođe je u planu i renoviranje bazenskog prostora. Obnavljanje medicinske opreme koja je konstantna iz godine u godinu, znači nešto što je ovoj ustanovi potrebno, preko potrebno da bi i dalje bila lider u kako banjskom turizmu, tako i kao rehabilitacioni centar. Rvanje je najprestižniji sport u Kanjiškoj opštini, pa su rvački balovi postali tradicija. Rvački klub Potis je ovogodišnji rvački bal organizuje prvi put na novoj lokaciji u zdanju Vojvođanske rvačke akademije, a održat će se u subotu 11. februara od 19 sati. Ulaznica staje 3500 dinara, za šta je obezbeljena večera i neograničena konzumacija pića. Biće i dobro raspoloženje uz muziku, kao i bogata tombola. Rezervacije za rvački bal primaju Rudolf Rekecki, Čaba Šuljok i Žolt Kiš.